Good evening, everybody. Jó estét kívánok mindenkinek! And same like before, get power from the universe and keep your hand like this and listen to my teaching, my mantra, and get power from over there, up. Mint általában, mindig, most is, tegyük fel a kezeinket, tegyük össze a kezeinket, kérjünk energiát az univerzumtól, és hallgassátok meg az én előadásaimat, tanításaimat, tehát az univerzum energiáit kérjük. Sambhalok sattakaya kapparuk sannibang deva brahma chappadahi sevitappadang bujang goramar matta kunj rorukesaring nutang tang namami buddhimut mangti lok nayakang tang namami buddhimut mangti lok nayakang. Sadhu, sadhu, sadhu. Then get the power from your around you, your nature's energy. Most pedig a körülöttünk lévő térből kérjük a természet energiáit. Indanilavan pant set kand bhasurang sattunet pankajahi pujitang sadtang angabodhinam vam devarukka sannibhang tang visal bodhipad pangnamami sambhada. Sadhu, sadhu, sadhu. And now touch the earth and get power from the earth. Most pedig leborulva a föld energiáját fogadjuk. Yo vadatang pavaro manu jesu Sankhya muni bhagava katakincho paragato balaviriya samangi tang sugatang saranatamu pemi ragavira gamane jamasokang dhammamasang katamam patikulang dhammamimang pagunang suvi bhattang dhammamimang saranattamupemi yattachadin namahap palamahu chatusu suchesu purisa yugesu attachapung gala dhammadasase sanghamimang saranattamupemi. Sadhu, sadhu, sadhu. Sometimes people doesn't understand how we can get the
power from the universe. Sokszor az emberek nem értik meg, hogy hogyan kaphatunk energiát az univerzumtól. Because in the Buddhist teaching, we have a main 11 world. Mert a buddhista tanításokban 11 fő világ létezik. 6 heaven and this earth, and also evil 4. Tehát ebből 6 a mennyekhez tartozik, 4 a rosszhoz tartozik, 1 pedig a földhöz tartozik. And also have other 20 world also. For the heaven. Yeah. A mennyel kapcsolatosan másik 21 világban. Because that 20 world we call Brahma. Ezt a 20-21 világot Brahmának hívjuk. Brahma meaning today also in that world can have some Buddha or Bodhisattva or some higher status people in there. A Brahma ugye azt jelenti, hogy magas rangú személyiség, magas pozíciójú ember, Buddha Indiában. That's why when we are taking that energy, Sabba Loka Satta Kaya, meaning Sabba Loka meaning all the world. Tehát ha ezzel az energiával dolgozunk, akkor ez azt jelenti, ez az energia az univerzum, az egész világnak az energia. Many times I teach before also because we are just only focusing about this planet. Ugye már azt is tanítottam többször, hogy mi sokszor csak is erre a bolygóra fókuszálunk. But any other planets can have a Buddha. Nobody knows. De minden más bolygón is létezhetnek buddhák, ezt senki sem tudja. That's why Lord Buddha said, Sabba Loka, meaning all around the planets. Sabba Loka Satta Kaya, meaning who can have their body as a monk or any others also. Kaya. Tehát Buddha azt tanítja, hogy minden más bolygón is lehetnek buddhák, ilyen típusú energiák, és különböző testekben megtestesülnek, például szerzetesekként. Sabba Kaya Satta Loka. And also they saying, and many other world can be have more powerful enlightenment monks or nuns or anyone in the world. Tehát más világokban is lehetnek megvilágosodott lények, például szerzetesek vagy apácák. Because right now only we are just thinking about this planet. Azonban mi csak a mi bolygónkra, erre a bolygónkra gondolunk. But Lord Buddha said, oh, this planet is the unlimited. De Buddha azt mondta, hogy ez a bolygó határtalan. Yeah, right now we can have a Sakyamuni Buddha and also live Buddha like Dalai Lama, we can have it. But another Buddhas also can have in this planet. Nobody knows. Tehát ott van egyrészt, ugye beszélhetünk Sakyamuni Buddháról, vagy az élő Buddháról, ugye aki a Dalai Lama, és
több más buddha is létezhet még ebben a világban. Senki nem tudja ezt, hogy ez így van. But if someone practice the spiritual way, they can understand what is the truth. És hogyha valaki a spirituális utat gyakorolja, akkor megértheti, hogy mi is az igazság. Because I'm practicing right now Manomaniti. Manomaniti. Én jelenleg a Manom-Nidit gyakorlom, But sometimes I saw some pictures and some sign. It is unbelievable actually. és nagyon sokszor látok szinte hihetetlen dolgokat. That's why if anyone practicing spiritual way, right way, they will be success in this life. Hogyha valaki a spirituális utat járja, és ez a jó út, akkor az életben sikereket érhet el. Okay, anyway, right now, actually, we have to help and blessing for all the people in the world who is having bad situation because of war. Most az a feladatunk, hogy segítsük azokat az embereket, akik rossz helyzetben vannak, akik jelenleg háborúban élnek a világban, és áldásunkat adjuk rájuk. I don't want to talk about that political way, but as a teacher, I would like to say something about that. Nem akarok politikai vonatkozású dolgokról beszélni, de mint tanító azért néhány dolgot el szeretnék mondani. Because 2 weeks ago, when I went to the Kelati, one lady is crying too much. 2 héttel ezelőtt, amikor a keleti pályaudvaron voltam, egy hölgy nagyon-nagyon sírt. I asked her, what is your problem? Do you want any help or anything? És akkor megkérdeztem tőle, hogy mi a problémája, hogy akar valamilyen segítséget, vagy valami mást. But she said, oh, I miss my puppy. Dog. És akkor azt válaszolta, hogy a kiskutyám hiányzik. Just you can imagine it. Right now, all the people take some food and clothes and go out, but their pets and everyone is still in the critical area. Ugye sokan elmenekülnek, éppen csak a ruháikat veszik magukhoz, vagy valamilyen élelmet, de a kedvenc állataik ott maradnak, hátra maradnak. One day, if we born as like pets, how is our feeling? How about our feeling? Ugye, hogyha ilyen állatként, kedvenc állatként születnénk újra, akkor hogyan is gondolkodnánk mindenről? Because nobody knows next reincarnation we will be human or dog or cat or anything. We don't know. Ugyanis senki nem tudja, hogy a következő reinkarnációjában miként születik újra. Emberként, kutyaként, macskaként, vagy valami másként. Ezt senki nem tudja. But at that time, if we can remind our previous life, oh, I was man, I was a lady, I was girl, something like that, how about their life? De ugye akkor emlékezhetünk az előző életünkre, mármint az újra születésünkben, és akkor hát gondolhatunk arra, hogy emberként éltünk, nőként, férfiként. Right now actually, in the world is having, oh, it is terrible situation, but they are fighting for the material world.
A világban jelenleg rémes a helyzet. Viszont a materiális, anyagi világért megy a harc. Because Lord Buddha said, Danam yuddhancha samanamaho, meaning donation is the war of the world. Buddha azt mondta, hogy az adományozás a világ háborúja. Danam saddhamsa ayu. Meaning, when we are practicing dana, at that time too much greedy, too much angry. Amikor a dánát gyakoroljuk, akkor túlságosan haragosak, kapzsiak leszünk. That's why Lord Buddha said, Danam saddhamsa maho, meaning, if we are offering something, that is the biggest war in the world. War. Yes, war. War. Buddha azt mondta, hogy ha ezt az utat járjuk, és így adományozunk, akkor a háborút jelentjük a világnak. And also, Buddha's time, another group, because they are fighting for the material world. Buddha idejében is volt olyan csoport, amely az anyagi világért harcolt. Because right now, Ukraine and Russia, and they are fighting for the material. Most Ukrajna és Oroszország az anyagiakért harcol. Not for anything else, or anything like a spiritual way. No, nothing. Ebben az egészben semmiféle spirituális dolog nincs. Like this happen many times in this world, because so many people, they want keep their name in their country. Oh, I am the biggest and the powerful king, like that. Ugye nagyon sokan mindig azt gondolják, hogy erősnek kell lenni, erőteljesnek lenni, a leghatalmasabbnak kell lenni, a nagy királynak kell lenni. Same thing happened Buddha's time also. One of the Sakya group and also another Sakya group in India. Indiában Buddha idejében is voltak különböző csoportok, but at that time Lord Buddha sent one monk. He is a very powerful monk. His name is Sariputra. és ebben az időben Buddha elküldött egy nagyon erőteljes szerzetest, akinek Saira volt a neve. At that time actually they did not have any other weapon, because they are just only traveling by the cart, go-kart. Abban az időben nem voltak fegyvereik, és kocsikban utaztak. That monk helped and tried to stop that war. At that time, that cart against people's cart, everything was like a, how can I say, they cannot drive anymore because everything is inside. És akkor Buddha elküldte ezt a szerzetest, hogy próbálja meg leállítani a háborút a különböző csoportok között. Ugye fegyverek nem voltak, csak kocsikkal tudtak egymás ellen háborúzni. And don't believe me, you can go one day, and in India, it is close to the Kushinagar, Gijjakota, close to the Gijjakota, there is still have a place like that cart couldn't go, it was stopped. Indiában meg lehet találni még mai napig is azokat az utakat, ahol ezek a kocsik végigmentek, és ahol megállították őket. One day somebody can go and see that,
oh, unbelievable actually, because it is that place is actually rock. One in the rock cannot drive their cart because it was stopped there. És ez szinte hihetetlen, de hát a mai napig is látni, ez egy sziklás terület, ahol ugye a sziklákon nem tudtak tovább menni a kocsik, és egész egyszerűen le kellett, hogy álljanak. That's why I believe Buddhism and the nature teaching is the most valuable and the most powerful. Ja, a buddhizmus is azt tanítja, hogy a természet az egyik legértékesebb és a legerőteljesebb dolog. I am a becoming teacher, but still I am learning, because nature lessons is not easy to understand very much. Én ugye tanító vagyok, lettem, de még mindig tanulok, és a természet leckéit hát nem könnyű megérteni. And another thing, because right now so many countries, so many people, they are fighting and doing everything for the material world. Sok ország, sok ember jelenleg az anyagi, a materiális világért harcol. They are keeping nuclear and any other bombs and everything because they want land. Ugye, ott vannak a nukleáris létesítmények, az atombomba. Hát miért? Mert földeket akarnak megszerezni. But if we die, we need only 2 meters small space to bury. Viszont ugye, ha eltemetnek bennünket, akkor mindössze egy 2 méteres földdarabunk lesz. Maybe we can have 2-3 hectare very big land also. But when we die, we don't need that much land or anything. Only 2 meters and very small space too. Lehet, hogy 2-3 hektáros föld tulajdonunk van, de ha meghalunk, akkor sokkal kevesebbre van szükség. Ez egy 2-3 méteres kis földrész lesz. Because that's why we, at this moment, we have to focus about we don't need material world. We need spiritual world. Ma arra kell fókuszálnunk, hogy nem materiális világra van szükségünk, hanem spirituális, szellemi világra. Actually, right now my personal idea, actually all the spiritual teachers should come out and give them some advice to control the situation in the world. Én úgy gondolom személyesen, hogy a spirituális tanítóknak az a feladatuk jelenleg, hogy tanácsokat adjanak az embereknek ebben a világban. Because all the people will fighting and doing like that, meaning number one, greedy. Ugye az emberek ugye harcolnak egymással. Az egyes számú harc ok az a kapzsiság. And also greedy. Tehát és ismételten a kapzsiság. And also faultiness, misunderstanding. Aztán ott van a félreértés, nem megértés. Some people can say, oh, in the future, oh, our children can be success in this life. It is not the correct. Ugye egyesek úgy gondolják, hogy az a fontos, hogy a gyermekeik például sikeresek legyenek majd az életükben, de ez nem a korrekt gondolkodás.
Because Lord Buddha, meaning Siddhartha Gautama, he had 3 kind of palace. Siddhartha Gautamának ugye 3 palotája is volt. Ramya, Suramya, Subha. 3 kind of. Tehát 3 fajta palota volt. At that time, he did not think about that. But he left from the palace and he got a very, very bad practices in the jungle. És akkor ő mindenre nem gondolt, egész egyszerűen elhagyta a palotáját, és elment az erdőbe, és ott nagyon is rossz körülmények között élt és gyakorolt. Philosophical way, we can understand. He gave us actually very good advice with that. És ezzel a tettével ő nagyon-nagyon jó tanácsot adott nekünk, ha filozófikusan akarjuk ezt megfogalmazni. And after he became enlightenment, he did everything, but he never ever think or pray to make any temple in the world, in India. No, never. Tehát ő, amikor megvilágosodott, ezek után már semmit nem akart igazából tenni Indiában a világért. But right now, he is the rich man in the world. De most ő a leggazdagabb ember a világon. Because in the world right now, Lord Buddha's name, under Lord Buddha's name, oh, so many properties, almost half of the world. Everything under Lord Buddha's name. A világban nagyon sok minden jelenleg Buddha nevéhez kötődik. But he never ever asked anyone, oh, I need a temple, I need a place to stay, something like that. But everybody offered to him. De ő soha nem kért semmit, nem akart például saját magának templomot, viszont mindenkitől mindent kapott. And Sri Lanka also 7 times offered to the Buddha. És Sri Lankán is 7-szer kapott különböző felajánlásokat. Because in Sri Lanka we had kings. They are brothers. They fight each other for gems chair. Gems chair. Because that chair made by the gems. Chair? Yeah, chair. Sri Lankán is voltak királyok, tehát konkrétan 2 testvér, akik harcoltak egymással egy égkövekkel díszített szék vagy trónért. We call Chulodara, Mahodara story. At that time, Lord Buddha went over there, visit to Sri Lanka, and sit down in that chair, and after settle down all the problem. És akkor Buddha ellátogatott Sri Lankára, ráült erre a trónra, mondjuk így, és megoldotta a problémát a testvérek között. At that time actually no any big problem in Sri Lanka. It was settled down everything because of Lord Buddha. És ezután Sri Lankán nem volt nagyon sok probléma, mert minden problémát lerendezett Buddha. Right now, Ukraine and Russia having like this
problem meaning, I have a feeling because I also had experienced 30 years in Sri Lanka terrorist attack. Most Oroszország és Ukrajna van harcban egymással. Nekem is vannak különböző tapasztalataim ezzel kapcsolatosan Sri Lankán. 30 évig terrorista támadások is voltak. How they are feeling, what they are doing, and how we can help them. Oh, it is terrible situation. Hogyan is segíthetünk nekik? Hát igen, ezen kell elgondolkodni, mert eléggé rémes, rettenetes a helyzet. I want to remind something. When I 1990, Emlékszem valamire, 1990 volt. one of the principal for the monks school in the northeast side. Sri Lanka. Yeah, in Sri Lanka. És Sri Lankában, észak-keleti térségben egy szerzetes iskolának voltam a vezetője. And one day I came to Colombo, and capital of my hometown, and when I go back over there, oh my God, next village, terrorist attack, 53 people already dead. És akkor egy nap elmentem Kolombóba, a fővárosba, és amikor visszajöttem, akkor mesélték, hogy a következő faluban egy terrorista támadás volt, és már akkor 53 embert megöltek. At that time, our traditional is we are just doing the service, funeral service with the clothes, but we don't have clothes that much. És ugye a temetési szertartásokat akkor nem tudtuk megfelelő módon elvégezni, mert nem állt rendelkezésünkre elég olyan ruhanemű, amik kellettek volna ehhez. But at that time, I just only used the thread, and hold the body and pray for them. Oh, it is. És akkor egy ilyen fonalat használtunk, és mindenki imádkozott az elhaltakért. That's why war meaning we are killing people, meaning we are destroying their life, meaning next life will be more danger and more bad condition can come out. Most a háború ugye azt jelenti, hogy megölünk embereket, viszont ha megölünk embereket, akkor az újraszületésük sem lesz megfelelő, elég rossz lesz inkább. And also I am very, very worried because people just take their children and go away, but still their pets are there in És the hát house. eléggé aggódom, ugyanis ugye elmenekülnek az emberek, viszont ott hagyják hátra a kedvenc állataikat. All the life being is the same. És viszont minden élet egyforma. Because we don't know last previous life we were in the human or any other. Nobody knows. Mert nem tudjuk, és senki sem tudja, hogy előző életünkben esetleg emberek vagy állatok voltak. In the future also we don't know what kind of life we can have it. Oh, reincarnation. What kind of reincarnation? We don't know. És nem tudjuk azt sem, hogy a következő életünkben, az új reinkarnációban mik leszünk. Senki nem tudja. But Lord Buddha said, if we are doing whatever we are doing at this moment, that will be helpful for reincarnation.
Viszont Buddha azt mondja, hogy az, amit most ebben az életünkben teszünk, az segíthet bennünket a reinkarnációban. At that time, I have to little bit explain. You know, in India, have a vrutta. Vrutta meaning some kind of practices. Vrutta. Indiában létezik a vrutta, ez egyfajta spirituális gyakorlat. Some teachers practicing go vrutta and monkey vrutta and sunaka vrutta and many other vrutta. Go vrutta meaning they are practicing meditation and everything like a cow. Különféle vruttákat gyakorolnak a tanítók. Van olyan vrutta, ami meditációs gyakorlatot jelent. The Vandara vrutta meaning they are practicing like a monkey. Aztán van olyan, tehát aki tehén féle gyakorlatot csinál, aztán majom And gyakorlatot. also some of them like a sunaka. Sunaka meaning like a dog. Dog. Yes, dog. Van, aki pedig szunakát, tehát kutya. Yeah, many meditáció. kind of like this vrutta they are practicing. Tehát sok ilyen típusú vrutát gyakorolnak. And also right now some of teachers they are eating human meat. Vannak olyan tanítók, akik emberhúst esznek. And because they born and after that half born, half burn, put into the river. And that teachers will take that meat and eating. Dead body. Tehát vannak olyanok, akik után például a folyóból kiszedik a kidobott húst, és megeszik egyesek. And like this many different kind of practices. At that time, Lord Buddha's time, 64 kind of practices like this. Tehát különféle ilyen gyakorlási lehetőség van. Buddha idejében 64 féle ilyen volt. One day, one vrutta, the teacher, came and asked Lord Buddha, if I am doing like this, what can I be in the reincarnation? Az ilyen egyik gyakorlat során Buddhához fordult az egyik ember, és azt kérdezte, hogy ha így gyakorlom ezt a módozatot tovább, akkor az újraszületésemben mivé lehetek? And after that Lord Buddha said, if you are practicing like a cow, that is meaning your reincarnation will be like a cow. És akkor Buddha azt mondta neki, hogy ha mint tehén gyakorolsz, akkor az újraszületésedben tehénné válsz. That's why 64 different kind of practices will stop by the Buddhism. Tehát 64 ilyen típusú gyakorlásról beszél a buddhizmus. And today also, if you go to India, especially in December, who doesn't wear in any clothes, and they have a very big program in Sravasti in Uttar Pradesh. Jaina Mahaviras. És Indiában ma is előfordul az, hogy mondjuk különösen decemberben, hogy van, akinek nincs megfelelő öltözete, és úgy járnak az utcán, Uttar Pradeshban például. Because normally they will come for that program
December because cold area, but ups they are more cold and down not much cold. That's why they just come for the ceremony Jaina Mahavira. És akkor Jaina Mahavira ceremóniára mennek, de északon egyre hidegebb van, délen pedig nem annyira. But Jaina Mahavira's teaching and Buddhist teaching little bit similar, but not everything, but little bit similar. A Jaina Mahaviri és a buddhista tanítások hasonlóak, de nem ugyanazt jelentik. And Buddha's temple around 500 meters away, but Jaina Mahavira another temple. It's just close by there. A két templom egymáshoz nagyon közel van, mondjuk 500 méter választja el a kettőt, a Buddha és a Jaina Mahavira templomokat. Because that story also very well I know, because I used to be in charge of the Buddhist society in at that area. 5 years. Elég jól ismerem, ugyanis 5 évig én voltam felelőse a buddhista közösségnek ezen a területen. But Lord Buddha said, because many different kind of activity and doing many things, but they must concentrate. It is how much valuable for their reincarnation or circle of the existence. Buddha ugye beszél arról, hogy milyen cselekedetek lehetnek értékesek a reinkarnációnkra. Mi az, amit tehetünk azért, hogy ez megfelelő legyen. Because right now also so many people, they practicing many things, but only they are thinking about in this life what they can have benefits. But they never focus about their reincarnation. Most is nagyon sok mindent tesznek az emberek, viszont csak a mostani életükkel foglalkoznak, és nem gondolnak a reinkarnációjukra. That's why in the world so many problems, because terrorist problem and country to country problem and economic problem, many problems come out because they are only deal with the material world. Éppen ezért nagyon sok probléma van a világban, terrorizmus, gazdasági problémák, háborúk, de miért? Azért, mert csak is a materiális világgal foglalkoznak az emberek. We must tell them, if we fight with the material world or economic world or anything, we should have to have in this earth only 2 meters. El kell mondani az embereknek, ugye, hogyha a materiális világért harcolunk. A vége az egésznek úgyis az, hogy 2 méter földrészünk lesz a föld alatt. If not, a small basket. Vagy pedig egy kis urna. During this time, we must think and doing everything for the reincarnation and also next life, what we can do. Éppen ezért mindent meg kell tennünk a reinkarnációinkért, a következő életünkért, mindent, amit megtehetünk. During this life, we need a relationship, we need money, we need a many connection, everything. But we have to focus about our last moment of the life. Ugye az életben persze kapcsolatokra van szükségünk, pénzre is szükségünk van, de azért fókuszáljunk az életünk utolsó pillanatára. If anyone thinking about that, they are the winner in this life. És ebben az életben azok lesznek a nyertesek, akik erre az utolsó pillanatra is gondolnak. That's why Lord Buddha said, Dhanam saggassa sopanam
Meaning, if we practice donation, that is the ladder to go to heaven. Ezért mondta a Buddha azt, hogy ha adományozunk, akkor ez lesz az a bizonyos létre, amely felvisz bennünket a mennyekbe. But when we go to the heaven also, when we finish our good karma, again come back to the earth. És akkor ezáltal lezárhatjuk a jó karmánkat, és visszatérhetünk a földre. That's why Lord Buddha said, Manusikacha sampatti, and if we are wondering to have a very good life in this life as a human, we can do it. Tehát Buddha azt mondta, hogy meg tudjuk azt tenni, hogy jó életünk legyen ezen a földön. Deva lokecha sarati, and also we can have a opportunity to go to the heaven too. És megvan a lehetőségünk, hogy a mennyekbe menjünk. Yacha nibbana sampatte, and also until we are attained to nirvana, És akkor akár el is érhetjük a nirvánát, if we practice the donation, it will help for us to be success. ha az adományozást gyakoroljuk, ez segíteni fog bennünket abban, hogy sikerünk legyen. Tehát adományozás, adás. Yeah, that mantra I can say because someone can read and keep remember, and also maybe they can check out from the internet also, no problem. I will tell you. Manusikacha sampatti devaloke chayarati yacha nibbana sampatti sabbhametena labhati. This is Buddhist real teaching. Ez egy mantra volt, ez Pali. utána lehet nézni akár az interneten is, páli nyelven volt, és ez egy buddhista tanítás. Because always, if I'm teaching something, they can argue with me or they can talk with me, because if I did not understand anything, I don't teach anything. Tehát ezek Buddha szavai voltak, és hogyha valaki meg akar valamit érteni, akkor hozzám fordulhat. Én csak olyan dolgokat mondok el, amiket én is megtanultam. That's why at this moment I want to tell everyone, give your donation. Donation meaning not only money, not only material world. Help someone who need your help. Ismételten azt mondom nektek, hogy adjatok támogassátok, segítségtek azokat, akiknek szüksége van rá. Because this all the material world is the impermanent. Ez a materiális, anyagi világ változik, mindig soha nem állandó. One day if you die, you can have only 2 meters earth in this earth. Ha meghaltok, 2 méter földrészetek lesz a föld alatt. But if you do the good, your name will be permanently many years in this world, and people talking about your name. De ha jót cselekeztek, akkor a nevetek fent marad a világon,
és az emberek emlékezni fognak rá, és ismételni fogják a neveit. That's why Lord Buddha said, Kaya, our body is not permanent, but our name is the permanent. Ezért mondta Buddha azt, hogy a testünk nem állandó, a nevünk azonban állandó. Nama rupang najati. Our name is keeping long time with the people's mind. A nevünk sokáig fennmarad az emberek emlékezetében. That's why, as a Buddhist person, as a human, do your good for everyone, whatever you can. Éppen ezért, mint emberek, mint buddhisták, tegyetek jót az emberekkel, ahol csak tudtok. And keep your name as a best way to remind for the future generation. És a nevetek ezáltal maradjon fenn a következő generációk számára is. Rupang jirati machanang nama rupang najirati, meaning our body will be destroyed, but if we do good things, our name is never destroyed in the world. A testünk elpusztul, de ha jót cselekszünk, a nevünk fennmarad örökre a világon. Yeah. That mantra also I can say. Rupang jirati machanang nama rupang najirati. This is Pali. Páli nyelven szólt ez a mantra. Okay. Then at this moment also we have to have many duties to do, many refugees, and also by yourself and your family and many of them. Please try to do your best as a human. Nagyon sok a feladatunk most a menekültekkel, saját magunkkal, családunkkal. Próbáljátok meg a lehető legjobbat tenni. And actually today, before my teaching, I never gave my topic for the Sambhala Center, but I'm very happy to talk like this way. Ugye most nem adtam meg igazából az előadásomnak a témáját a Sambhala központnak, de nagyon-nagyon örülök, hogy szólhattok hozzátok. Okay, now I would like to say goodbye to everyone and see you 2 weeks later through the Sambhala online. Most elbúcsúzom mindenkitől, találkozunk 2 hét múlva itt a Sambhalában online. And also I would like to pray for everyone to be success and get happy and be safety and healthy and have a long life, all of you. És mindenkinek azt kívánom, hogy sikeres legyen, egészséges legyen, hosszú életű legyen. Okay? Rendben. Rajato va chorato va manussato va amanussato va angito va udakato va pisachato va kanukato va kantakato va nakkattato va janapada rogato va asaddhammato va sandittito va asapurisato va Chandayati asamiga gona kukura ahivichika manisapadipi acchataraccha sukara mahisayakka raksasadi nana bhayato va nana rogato va nana upaddevato va arakkang ganhantu.
dukkha patanta nidukkha bhaya patanta nibhaya soka patanta nisoka hontu sabbepi manino. Sadhu. Thank you so much. Nagyon szépen köszönöm. Thank you very much. Okay. Yeah. Yeah. Go ahead. Sadhu, sadhu. Sadhu. Köszönöm szépen. Minden belebeszél. What do you speak about? Is it? I didn't know anything about it. So I'm here today. Thank you very much. Can you speak loudly, please? Yeah. Okay. Me too. I'm very happy to be here. Nagyon örülök, hogy itt lehetek. Sambhala Tibetan support group 100 people asked me to say something about violence and Buddhism. A Sambhala központ megkért, hogy mondjak el néhány dolgot az erőszak a buddhizmusban témájában. So thank you very much your translation. I forget your name. Your name? Kati. Yeah, Kati. Thank you very much. And Jusha and Martha also. Thank you. Köszönöm mindenkinek, akik jelen vannak. We are here live, real live here, but online. To speak in the real many items, difficult to speak me. I'm exciting, but online I hope I will not excite. Hát most jelenleg élőben vagyunk, tehát online, úgyhogy így nehezebb beszélni, az ember egy kicsit izgatottabb. And my English is not well, but I hope we can communicate. My English is not good perfectly, but I hope we can communicate. Remélem, hogy követni tudnak majd. And I'm in Buddhism, in English speaker, I'm a new, and you also a new translator with me. I hope we can develop our practice. Igen, tehát így, angol nyelven is számomra új így tartani előadást. So violence, what is violence? Means in Buddhism, violence it means to harm other. De mit jelent az erőszak a buddhizmusban? Kárt okozni másoknak. Or to harm yourself. Vagy pedig kárt okozni saját magunknak. Now, opposite of the violence, Buddha taught two categories of Buddhism. Buddha két kategóriáról beszélt a buddhizmusban. And to stop to harm other, taught these Vinayana teachings. It is calling self-realization. Hinayánában ugye az, hogy magunknak ne ártsunk, tehát hogy ez segíti azáltal, hogy az önmegvalósításunk útját segíti, ha nem ártunk saját magunknak. Yes, now we can say violent, it means suffering, unhappiness. Ugye az erőszak azt is jelenti, hogy
boldogtalanság, szenvedés. So, what is Buddhism or every religion or every good education is only for the happiness. Ugye a buddhizmus is mindenféle nevelés a boldogságot tanítja. So if you want to happiness, Buddha taught first step is not to harm other, then you will be happy. Most a boldogság kapcsán Buddha azt mondja, hogy az első lépés az, hogy ne ártsunk másnak, és akkor boldogok leszünk. So in this case, by this reason, Buddha told this whole monks, nuns, moral teachings, all are coming by this reason. És éppen ezért fontos ez a morális tanítás minden szinten, amelyet Buddha tanított. Now, second step is not to harm others is not enough. You need to serve other for your own happiness. A második lépés az nem csak az, hogy ne ártsunk másnak, hanem hogy a boldogságunkért meg tudjuk menteni másokat. So everything is for your happiness and to solve your problem or to stop your suffering. Hogy megállítsuk a szenvedésünket, a problémáinkat, ezáltal tudunk boldogok lenni. Ezért erre szolgál a boldogság. Now, what is the meaning of the suffering? Mit is jelent ugye a szenvedés? And what's the meaning of the happiness? És mit jelent a boldogság? Now we need to put these two different sides. Ugye két különböző dologról van szó. Because we human or animal, we have body and mind. One body and mind too. Ugye mindenképpen embereknek van testünk is, és elménk is, szellemünk is. So, according to the body, we have pain and pleasure. Ugye a testünkben vannak különböző dolgok, például fájdalom. Yes. We want pleasure, we don't want pain. És az öröm is ott van. Tehát nem akarunk fájdalmat, viszont örömöt szeretnénk elérni. Now, mental case, we don't want to suffering, but we want happiness. Mentálisan pedig szintén ott van az, hogy nem akarunk szenvedni, hanem boldogságot akarunk. Now, if you want to know the Buddhism, the physical pleasure and mental joy is more higher than physical. Most a buddhizmusban ugye a mentális öröm magasabb szintű, mint a fizikális gyönyör. This we can prove. I will tell you the main point. Yes. Ugye ezzel kapcsolatosan ezt be tudjuk bizonyítani, és akkor elmondanám a következőket. The reason is our physical, we have physical pain is, we can say, too hot, too cold, or too hungry, too thirsty. All this for it's everything included in this suffering. Ugye például ami a fizikai részt illeti, úgy lehet valami túl meleg, túl hideg, éhesek lehetünk, szomjasak lehetünk. So these all are pain is related only physical level. Tehát ezek olyan típusú fájdalmak, amelyek a fizikai léthez kapcsolódnak. So this time we are here in this Sambhala, but we don't have this problem. We are free from this. We are not hungry. We are not thirsty. We are not cold. We are not hot. Ugye, mi most itt vagyunk a Sambhala központban, ezek a problémák bennünket nem érintenek, mert nem vagyunk éhesek, nem vagyunk szomjasak, nem fázunk, tehát nincs hideg, nincs meleg. But still, when we think we have suffering, we have not satisfied something in our life. De azért mégiscsak a szenvedésre gondolunk, és azt mondjuk, hogy valamit nem elégítettünk ki az életünkben, amire szükségünk lenne. Now there is higher level that is calling mental suffering. És akkor már a magasabb szintre kerülünk, ez már a mentális szenvedés. So that means now in mental case we need to explain
two way. És akkor azt a mentális területen kétféle módon magyarázhatjuk el a dolgokat. For example, now this is about the violence and Buddhism. So in this subject, first, what Buddhists believe in, I want to explain one thing. Akkor most szeretném először elmagyarázni a buddhista hitet ezzel kapcsolatosan. First, what is the belief I want to tell? Milyen hitről beszélek akkor? Belief means a very, very important phenomenon. A hit az egy nagyon-nagyon fontos dolog, tény. But it is a blind faith. Blind. Blind. Wow. De ez a hit egy vak hit is lehet. Why I say we can believe God very easy, and we can believe in heaven very easy, we can believe in hell easy, we can believe in karma easy, we can believe in Buddha also very easy. Tehát nagyon könnyen lehet ugye az embernek hinnie például a mennyben, a pokolban, Buddhában. But why? Because we cannot see. That's why we can easy to believe. Azért könnyű hinni mindebben, mert nem látjuk őket. But we are not believing there is a sun, there is a star, there is a moon, there is a earth, there is an ocean. We are not believing. Why? Because we can see it. De például nem mondhatjuk azt, hogy hiszek a holdban, a csillagokban, a napban, az óceánban. Miért? Azért, mert azokat látjuk. So as I told you before, to believe is a phenomenon, a very important phenomenon. Tehát hinni, ez egy nagyon-nagyon fontos dolog. Why? Because belief cannot exist in human animal world. Miért? Azért, mert az emberi világban igazából nem tud létezni. Belief, it is only exists in human world, it does not exist in animal world. Pontosabban az emberi világban létezik a hit, az állati világban nem létezik. It means we human are higher life than animal life. Ez azt jelenti, hogy mi emberek magasabb szintű életet élünk, mint az állatvilág. Now Buddhist belief need to believe like this. So you open your eyes and there are two different worlds, human world and animal world. Ugye, hogyha kinyitjuk a szemünket, akkor két különböző világot látunk, az emberi világot és az állatvilágot. But there is two different, big different. One, a human can enjoy, can speak, but animal cannot speak. This is, we know, true Ugye level. tudjuk, és ez nagyon nagy különbség, hogy például az ember ugye beszél, az emberi világban beszélünk, az állatok nem tudnak beszélni. So I used to say human born like this way and then animal born like this way. Éppen ezért, ahogy mutatom, tehát az emberi világ így született, és akkor felfelé mutatom a kezemet, az állatvilág pedig így született, és akkor lefelé mutatom a kezemet. Because in Tibetan word, I'm Tibetan. Tibetan word, they say Tibetan is animal word is calling tundo. Tun means he is going down and then walking like hand also using. Tehát én tibeti vagyok, és tibeti nyelven létezik az, hogy lefele menő, tehát az állatvilág, ami lefele megy. Now in Buddhism and Jainism and Sankhya, three religions, they're not believing in God. A buddhizmusban, jainizmusban nem hisznek az Istenben. Then what they believe in? De hát akkor miben hisznek? Then how Buddhist can be a religion? És akkor a buddhizmus hogy lehet vallás? Now this is the thing. If there's no God creator, then why some groups are human and why some are animal? És akkor, hogyha mindezt megnézzük, akkor egyesek miért emberek, mások miért állatok? Now you, with open eyes, you judge, you may use the common sense. There must be a cause for it. És akkor, ha kinyitjuk a szemünket, hogyha a józan ésszel gondolkodunk, akkor azt mondhatjuk, hogy mindennek oka van. So, here to born human, there must be a cause, and they're born for animal, there must be a cause. És annak is oka van, hogy valaki emberként születik újra, és annak is, hogyha valaki állatként születik újra.
So that's why Buddha told to understand this one, it is speaking, you must believe in karma or action. Éppen ezért Buddha azt mondta, hogy a tettekben, a cselekedetben, a karmában kell hinnetek. So karma is something, it's a very simple word like action, but it is like there is a logic to explain. Main point is, if you do good things, you will be a good thing happen. If you do negative things, you will be suffer. That's the main point. Ugye a karmának lényegében ugye az a lényege, hogy hogyha jót cselekszik valaki, akkor jó lesz az élete, ha rosszat, akkor pedig szenvedni fog. So it means what? So we human enjoy with our past life done something better, and animals are suffering. The past life done something worse than human. Ugye az emberek szenvedhetnek az előző életüktől is, vagy hogyha jobbat cselekedtek, akkor kevésbé, az állatoknál úgy szintén ez a helyzet. Now, Buddhism what believing? You believe in your own karma, your own family karma, your own national karma, your own Western world karma, you are believing all Eastern world karma, or you are believing your international karma. Ugye a buddhizmusban lehet hinni a saját személyes karmában, akkor a közösségi karmában, az országos karmában, nemzetközi karmában. So, then, if you believe in karma, then I told you human born and animal born. So these both are very temporary life. Ugye, hogyha nem hiszünk a karmában, akkor is, ahogy mondtam, tehát újra lehet születni állatként vagy emberként, de minden esetre az itteni életünk csak egy időszakos átmeneti élet. Yes, so this is very temporary, means I'm a human because some good karma, a temporary a human, and one is dog, he or she is temporary just dog. Ugye átmenetileg, ahogy mondom, tehát lehetünk emberek, vagy egy kutya, az átmenetileg lehet egy kutya. So I am now today human, the owner of the dog, and the dog is my pet. But if I do something, lose my moral, and I can be a dog, and my dog will be that dog owner, human. So this is calling now coming the reincarnation belief. Most ugye a reinkarnációs hitben az van, hogyha én most ember vagyok, és mondjuk van egy kutyám, akkor az egész folyamat megfordulhat, és a kutyám újra születhet emberként, és én pedig esetleg kutyaként. So reincarnation is, I think, believe every religion. Tehát a reinkarnációban ugye azt mondjuk, hogy minden vallásban lehetséges. If after death there is no spirit, next life, then we don't need religion in this life. Hogyha nincs a következő életben valamilyen spirituális, tehát szellemi, akkor nincs értelme a mostani életben lenni. Now here in Christian and Judeo-Christian, or even in a house in a Muslim or half part of Indian God believers, they also have reincarnation. There is a next life, heaven and hell or something. Ugye a zsidó keresztény és a keresztény, a muzulmán vallásokban, sőt az indiai vallások egy részében is ugye van valami tovább vitel, tehát hisznek mondjuk a mennyben vagy a pokolban, tehát ugyanúgy hisznek egy további életben. Is Buddhists also believing same like this way? És a buddhisták ugyanígy hisznek egymás. But different is, in Buddhism, the physical is very temporary and mental is forever existent. Buddhizmusban az a nagy különbség, hogy a fizikai lét az egy átmeneti lét, viszont a mentális, a szellemi az örökre megmarad. For example, scientist says our universe came from a big bang. Big Bang. Yes, Big Bang, scientist says. A tudósok ugye azt mondják, hogy volt eredendően a Big Bang. So Buddhists can accept this one also very easy.
A buddhisták ezt nagyon könnyen el tudják fogadni. So if we came from our universal from the Big Bang, this is not the first Big Bang. This Big Bang came from the another Big Bang, and another Big Bang came from the another Big Bang. So it is Big Bang physically, materially, also beginningless. És hogyha elfogadjuk azt, hogy az univerzum egy Big Bangből indult, akkor úgy gondoljuk, hogy az a bizonyos Big Bang egy másik Big Bangből jött, és az is egy másikból, tehát van egy ilyen folyamatos Big Bang. So what is proof that my body, this element, this atom came from my father, grandfather, then dying away from the Eve or Adam, Eva or whatever is coming from. So it is the physical also coming from the beginningless. Ugye ez mit bizonyít? Az bizonyítja, hogy az én fizikai testem, az atomok ugye, jönnek valahonnan. Ez most a Big Bang, vagy Ádámtól, Évától, tehát messze visszamenőleg valahonnan jön. But mind is much more stable and came from, it is Buddhist most difficult to believe. It says we came from, Karma Dordzse came from beginningless and it will go endless. Na most ugye, hogy a buddhizmus ugye azt mondja, hogy ami a mentális részt illeti, tehát nem a fizikait, hogy ugye feltesszük a kérdést, hogy honnan jövünk, és akkor azt válaszoljuk, hogy a végtelenből. És merre megyünk? A végtelenbe megyünk megint csak. A kezdetek. Yes. For example, Buddha came from beginningless, he became Buddha, but he's forever exist. Ugye Buddha is a végtelen kezdetből jött, és abba megy tovább. So, one way, mind don't have any death. Tehát a mentális részünk nem hal meg. So, in Buddhism, the third practice is Vajrayana, Tantrayana explanation. So, mind, it is coming from beginningless, it will go forever. That clear light, more subtle mind, it is saying Buddha. It's called Buddha in Tantrayana, Vajrayana, in Dzogchen, Chagye-chenpo. A Buddha azt tanítja tehát, hogy az elménk az egy ilyen végtelen kezdetből, tudatból ered, és megy a végtelenségig tovább. Tehát ez a Buddha. Yeah, so what I will say here, Buddhism what saying is, we human and animal and every this consciousness or spirit world, everything will be, everybody has got Buddha nature. A Buddha azt tanítja, hogy mindennek Buddha természete van. Legyen az a tudatosság, a mentális, a szellemi dolog, tehát mindennek egy Buddha természete van. Yes. So I'm human and my dog is dog, but Buddha nature is same potential as there. Tehát én ember vagyok, a kutya az kutya, viszont a Buddha természet ott van mindenben. So I'm temporary human, the dog is temporary dog, but Buddha nature is same everywhere, with everybody. Én átmenetileg, idegenesen vagyok ember, a kutya szintén átmenetileg kutya, viszont a Buddha természet az állandóan ott van. So when you interest the Buddhism, you need to learn that Buddhism, through the learning Buddhism, we always be a hope. Always be a? Hope. Igen, remény. Hogyha érdekli a buddhizmus, érdekel valakit a buddhizmus, akkor ezeket kell megtanulni, és a remény az egyik fő eleme ennek. Yes. So everybody has a Buddha nature because everybody has got mind. Mindenkinek Buddha természete van, mert mindenkinek ott van az elméje.
So when you say Buddha nature means you are not, you don't need to be a religious person, don't need to be a Buddhist practitioner. Tehát ez az elme, tudat, az ott van mindenben, és hogyha az ember tanulja ezeket a tanításokat, akkor ezt megérti. So, now we go to the back our topic, violence and Buddhism. Tehát akkor az erőszak és a buddhizmus, ugye ez a téma. So when we say violence, we can say in every religion like a sin or bün, that is violence. Ugye az erőszak az minden vallásban a bűnt jelenti. So violence is a negative. Az erőszak tehát egy negatív dolog. But in Buddhism, there is no exist 100% negative. De a buddhizmusban nem létezik 100%-osan negatív dolog. If you so-called earthquake or a demon, devil, okay, that also not exist 100% devil. Tehát például az ördög sem létezik 100%-osan. Why? That devil has got mind, he has got Buddha nature. Mert az ördögnek is van tudata, tehát ezáltal Buddha természete. Or if you want to make little clear, like a crocodile or tiger or snake, they are very powerful, angry, but they love their baby, their baby. So it means love is like now growing up Buddha nature. Tehát például lehet egy krokodil, egy tigris, egy kígyó, tehát ezeknek is megvan a Buddha természetük, például a kicsinyeiket végül is gondozzák. So-called most negative person, human or animal, they have a good potential because love their own children or their Minden emberben, állatban, tehát a legnegatívabbakban is ott van egy potenciális lehetőség a jóra, például ugye gondoskodnak az utódokról. Now we go back to the violence again. Violence is a negative, but it is not 100% negative. Visszatérve az erőszakra, az erőszak negatív, de nem 100%-ban negatív. Because Buddhists calling it is a bad karma. Bad karma is a bad karma, but it is not 100% negative because bad karma has got good quality. Tehát ha a buddhisták a rossz karmáról beszélnek, a rossz karma az a rossz karma, de nem 100%-osan negatív, mert abban is vannak jó minőségek. What is the good quality of the bad karma? Most mi a rossz karma jó minősége? That is, bad karma can clean up. You can clean up. Tehát a rossz karmát megtisztíthatjuk. So that means bad karma has good quality. It is like our clothes become dirty. Dirty is the dirty, but you can clean by water and soap. Hát a rossz karma az megtisztítható. Csak úgy, mint mondjuk például egy ruha darab, ami lehet, hogy piszkos, de meg kimoshatjuk. So now again, every being of Buddha nature, we can one day can become Buddha. There is a big hope in Buddhism. Éppen ezért ismételten nagyon nagy remény van a buddhizmusban, és hát ahogy a karmáról beszéltünk, ez is azt jelzi. So that through the Buddha nature, you have big hope. One day I can become Buddha, one. And another, I make mistake, I done something negative, but you don't need to worry, because you can clean up. Because bad karma has good quality, because it can clean, you can be clean up. Tehát, hogyha így gondolkodunk, akkor azt mondhatjuk, a rossz karmának is van jó minősége, jó tulajdonsága valahol, az megtisztítható. Tehát, hogyha valaki valami rosszat cselekszik, azt megjavíthatja, megtisztíthatja. So I told you, violence
it's violent, also don't need worry. Violent is also not, it is violent, but it has also good quality. It can be removable. Tehát az erőszak, ugye ahogy mondtam, egy negatív dolog, de van jó minősége is, javítható, letisztulható, megtisztítható. So if you're interested in Buddhism, then keep this mind. If you are Buddhist interest, so always hope, build a hope. Hogyha érdekel benneteket a buddhizmus, akkor erre gondoljatok, hogy ott van a remény. A reményre lehet építeni. Now I explain violent also a good quality. Now I go to the Buddhism. Most elmondtam, hogy mi a jó minőség, vagy a jó tulajdonság, most akkor áttérünk a buddhizmusra. Now Buddhism, I'm a Tibetan Buddhist practitioner. Én egy tibeti buddhista gyakorló vagyok. And in Tibetan Buddhism, there are three kind of Buddhism. A tibeti buddhizmusban háromféle buddhizmus van. So first one is, as I told you, not to harm other. That is Hinayana or Theravada Buddhism. A Hinayana vagy Theravada buddhizmusnak ez az első tehát, és ez azt jelenti, hogy ne árts másoknak. So it is proved that there is a pure monk and nun in Tibetan Buddhism. It proves that one. Tibetan pure monk, pure monk and nun in Tibetan Buddhism exists. It shows there is a Theravada Buddhism exists in Tibetan Buddhism. Tehát léteznek a tiszta szerzetesek és apácák, vagy szerzetes nők a tibeti buddhizmusban. To prove that there is a Hinayana Buddhism. Tehát itt a Hinayana buddhizmusról van szó. So then at the second level is Mahayana Buddhism. A második szint ugye a Mahayana buddhizmus. So Mahayana Buddhism means Buddhisattva Yana. Buddhisattva Yana means how to help to other. A második tehát az, hogy hogyan is segítsünk másoknak. And then is coming another very special practice, that is Vajrayana, Tantrayana. És akkor van a Vajrayana, ez egy nagyon speciális dolog. Yes, this time Tibetan Buddhists say it's calling Chakya Chambo, Mahamudra, or this calling also Dzogchen, or something like that. Ezt a tibeti buddhizmusban Dzogchennek is nevezik, vagy Mahamudrának. Yes. So now what these three are different, I will tell very short way. Na most nagyon röviden, mik a különbségek a három között? All three has got basic, there is a moral. Moral ethic. Mind a háromnak ugye az az alapja, hogy morális, hogy erkölcs, hogy etika. So Buddhist moral means not saying like in holy books, in the Buddha teaching, it says it do allowed, it's not allowed, it's not working. You need to use the common sense. Itt arról kell beszélni, hogy nincsenek olyan szentiratok, amiben le van írva az, hogy mit lehet tenni, mit nem lehet, mi megengedett, mi nem megengedett. Itt a józanészt kell használni. I'm telling to my university student, I'm teaching to the university, I'm saying that in 21st century, if you cross the red line, okay, red line, it is negative karma. Because it will kill you, you will die or you will kill to other. So that is calling negative karma. Ugye én az egyetemen tanítok, és mindig mondom a tanítványaimnak, hogy például, hogyha valaki átmegy a piros lámpán, ugye az egy negatív karmát jelenthet, mert vagy másokat esetleg megöl. But this is not written in the holy 2500 years, not written here. De ugye ez sehol nincs leírva. Ugye, 21. század. So this is a new negative karma. Úgyhogy ez egy negatív karmát jelenthet. So moral, three kind of moral. De tehát három ilyen erkölcsi alap van. Yes, Hinayana and Theravada moral means quite easy because physically and verbal not to commit negative karma. Ugye a Hinayana Theravadában
ugye se tettekben, se szóban ne kreáljunk negatív karmát. Yes, it is easier. Now, Mahayana, Buddhista model is not to think. That is the model. A Mahajánában pedig az van, hogy ne is gondoljunk ilyen dolgokra. Well, not to think means whatever you do, don't be selfish. That is more difficult. És akármit teszünk, ne legyünk önzőek. Now in Vajrayana model is only saying not to image. That is the much more difficult. Vajrayánában pedig sokkal nehezebb, egy másik szint az, hogy ne is képzeljünk el valamit. Yes. So not to do, not to think, not to image. So these all are Tibetan Buddhism practice in moral. Tehát ezek a tibeti buddhista gyakorlatok morális alapjai. So for today, this non-violence and Buddhism, I will stop here. Thank you much. Nagyon szépen köszönöm, ennyit akartam ma elmondani az erőszakról és a buddhizmusról. Thank you to Hendrik Tibor. Hendrik Tibornak is köszönöm. Pete.